az épület. Tehát volt egy tornádó, meg hát ugye az volt, hogy a céggel már volt egy pandémia, gyakorlatilag 90%-ában tönkretett mindent, amit csináltam, és akkor utána jött egy tornádó, az megrongálta az épületet, utána jött a Hurricane Helene, az elúszott a céget, és akkor jött még rá a Hurricane Milton, ami megnehezítette azt, hogy egyáltalán meg tudjam menteni, amennyire meg tudjam menteni, mert ugye azonnal el kellett menni onnan. Tehát nem lehetett semmit csinálni, mert el kellett menni, mert jött a következő. Tehát gyakorlatilag a cég, amit építettem az életemmel, meg mindennel, a verejtékemmel, meg barátokkal, meg mindennel, az gyakorlatilag így ilyen természeti katasztrófa teljes egészében elnyomtat.